várjuk, még a németek elmennek. Hát pedig nem ide simán neki. Én nagy nehezen bepréseltem a papucsomat. Hát mindegy, tolós lesz is. Giro d'Italia oder Tour de France? Ja, ja. Ja, volt ez így. Na hát szép napot kívánok, schönen Tag noch. Schönen Tag noch. Önöknek jó. Köszönjük szépen. felszereléssel. Igen, van. Szuper. És hol lesz az éjszaka? Nezsiderben. Nájzik. Hát az pont a félút. Igen. Lehetett volna kicsit távolabb, csak nem találtam már szabad helyet. Aha. Vagy ami volt, az meg Azért olyan árba, hogy félút, egy félútig. éjszakára nem érte volna meg. Jó lesz az úgy félútig. Az úgy, ja, félút. És most Igen. merre? Hát nem teljesen, merre kezdik, vagy nem hogy- teljesen a félút, mert ugye... De. Hát, Jó, hát Ódeszdorf rendel. igen. De onnan az meg 10-valahány kilométer, tehát az már nem egy nagy mindegy távolság. majd. De most merre indulnak, hogy merre mennek? Óramutató járásával megegyezően csináljuk a kört. Óramutató járás, az, akkor most azt jelenti, hogy mennek éjszakra. Igen. Tehát akkor ők bőrbe is hitát mennek Igen, a határon. Szuper. Hát ugye az egész 127. Az egész a nagy kör. Jó. Majd meglátjuk. Majd erős Szuper. indulás. Vajrá. Na, akkor Akkor majd köszönöm. találkozunk. Holnap találkozunk. Így van. Ilyen GPS jó. Remélem. Elvileg arra kéne menjünk. No. Oké. Na, Jó.
nem tűnök el, de hát na. Ezt nem is hajtok nagyon. Hello. Ez nem a bringás csávó volt? Akkor miért köszönt, hogy jó napot? Mert a kocsi hátulja is olyan volt, a hátsó ajtó. Aha. Hát most lehet, hogy itt kellett volna lenne. De majd... Figyelem. Ám jó, oké. Ugye? Jó, akkor a Nápolyról jön. Olyan. Nos, tehát amint látjátok, már a Fertőtavi kerékpárúton vagyunk. Ezek az első kilométerek, és hát azt kell mondjam, hogy mondjuk most pont nem látni a bokroktól, de azt kell mondjam, hogy lenyűgöző már most a táj, és ez csak jobb lesz, higgyétek el. Halló! És ezekben a pillanatokban érkezünk a Mitra szentélyhez. Hát ha nyitva van, akkor meg fogjuk nézni, ha nincs nyitva. Azt hiszem talán 10 órától nyit. Akkor ezt majd egy később, igen, nincs nyitva sajnos. Az igen, jó a fékem.
nincs nyitva, úgyhogy majd ezt később be fogjuk pótolni. Na jó van, akkor gyerünk tovább. Kutyuli. Igen, fel is vettem kamerába. Hello. És ezekben a percekben érünk át a határon. És ezekben a pillanatokban immár az osztrák földet tapossuk, illetve osztrák földön tekerünk. Közben mutatom a másik oldalt is. Elég jól látszik a Fertőtó. És akkor haladjunk szépen a B10-es jelzésű kerékpárúton. Van egy pár busz. De a látvány se rossz a másik oldalon. És már érkezünk is Mörbischbe. És egy helyi járat előttünk. Itt is van a táblán, hogy Mörbisch am See. Ez már Fertő megyes magyarul. Hát mutatom a temetőt, de nem a legszebb látvány. Mármint, hogy nem szívesen mutatok ilyen jellegű látnivalót. És hogy a táblán látjátok is, a B10-es jelvű kerékpárúton haladunk továbbra is. És itt egy pillanatra majd megállok,
Ugyanis kicsit itt ilyen, hogy is mondjam, skanzen jellegű utcák vannak, ahova be lehet menni, mondjuk nem mindegyikben van valamelyik magánporta, de majd megpróbálunk egy olyan utcát keresni, ami nem magánportára vezet. Hát ez is magánporta lesz, úgyhogy nem megyek be, csak megmutatom. Talán a másikon be lehet menni. Igen. Hát mondjuk lehet, hogy nem a legszebb részen jöttem be, de majd esetleg nézzünk egy másik utat is. És akkor megpróbálok itt visszatekerni. Már szerintem katék már azt se tudják, hogy hol vagyok. Kicsit nyögvenyelős volt a vége, de nem baj. Na, megnézem, hol vannak a ték. Itt vannak még, jól van, meg vannak. Oké. Jó. Lehet, hogy a szembelevő oldal egyébként jobb. Azt próbálom itt kamerázni, hogy vannak itt ilyen utcák, amikből be lehet menni, nem mindegyikben van valamelyik magánporta. Kicsit ilyen skanzen jellegű dolog, rohadt jól néznek ki. Megpróbáltam egybe bemenni, hát lehet, hogy nem pont a leglátványosabbat fogtam ki, de majd esetleg nézzünk még valamit. Előzök egyet. Pizza, hát tegnap pizzáztunk, úgyhogy ezt most kihagyjuk. És akkor a B10-es. Jó. Ja, és akkor szerintem átmegyünk. Jó. Hát itt most áttoljuk, biztos, ami biztos alapon.
Na, akkor gyerünk. Sikerül elindulni. Jó. Talán. Úgyhogy akkor a rövid pihenő után folytatjuk az utunkat Rust felé. Akkor gyerünk! Kicsit emelkedik az út, nem vészes. Ezt még azért simán bírjuk. Ó, egész jól néz ki ez a ház. El tudnám fogadni medencével, mindennel, ahogy kell, persze. Na meg úgy látom, van itt azért más is, illetve másik is. Hát nem rossz, nem rossz, és akkor tekintsünk át a másik oldalra. Hát kocsival nem, de ezzel már lehet. De ha már megálltunk, akkor egy közelebbi felvételt is készítek. Na és akkor tovább indulunk még mindig a B10-es kerékpárúton.
Amint látjátok, tőlem balra már erre a tájra jellemző szőlőültetvények, és egy kis biciklisforgalom. A másik oldalon pedig a Fertő-tó látványa kecsegtet. Aztán majd hamarosan kicsit közelebb is fogunk hozzáérni. De addig még van pár kilométer. És akkor egy jobb kanyar. Van itt egy térkép, mindjárt megállok, csak szembeforgalom is van. Szóval van itt egy térkép, mindjárt megmutatom közelebbről. Na, azt mondja, hogy Fertő-Rákos, ugye innen indultunk, aztán átmentünk Mörbicsbe, és itt most a B10-esen megyünk tovább Rusztba, aztán Oggau, Donnerkinsel, ha jól ejtem, Purbach, Vinderamzé, Jois, és ha jól sejtem, igen, Neusiedl, ide fogunk majd érkezni. És akkor a holnapi programot azt egyelőre nem mutatom, csak így lehúzom a kamerát. Érünk fel a dombtetőre, innen sokkal jobb a látvány. És talán, hogyha az lesz az, amit látok, legalábbis egy települést és egy templomtornyot látok, akkor, ha jól sejtem, az már Ruszt lesz, de majd úgy is kiderül, hogy odaérünk. Mutatom közben, hogy arról az oldalról jöttünk, ott ment a B10-es jelű kerékpárút, és egy elég éles kanyarral picikét közelebb kerülünk a tóhoz.
Igen, csinálsz egy kacskaringót? Jó. És egy kis aszfaltos szakasz következik. Van egy kis forgalom, de nem annyira vészes. Szerintem ezt majd még túléljük. És akkor én át is húzom a csíkot. Jönnek Katiék is. Ja. Hát jó, ez nem volt vészes ez a szakasz. Jó, akkor. Hát mondom, hogy közelebb is a tóhoz. Ami nem is baj. Legalább többet látunk belőle. Mondjuk onnan fentről nem volt rossz a látvány, de így talán jobb lesz. És akkor elvileg igen. Ups. Fordulunk. Egy kis köves szakasz, de csak egész rövid. És itt meg valami büfé, vagy hasonló, majd mindjárt megnézzük közelebbről. Közben mutatom ezt az oldalt is, de nekünk nem az kell. Jaj. Valamit esetleg? Valamit esetleg? Akkor egy pillanatra megálltunk. Egészségetekre! Egészség. Jó erős kávé. Azt mondja Kati, hogy jó erős a kávé. Azt így szóltak is, hogy az erős lesz. Pisti? Sör? Nem rossz. Oké. Nem, igyál kávé. Erős. Annyira erős. Jó, most sok is. Szia Kati, integessél! Ja.
Amint látjátok, a kerékpáros forgalom az nem akar szűnni, de hát ez teljesen természetes itt a Fertőtó körül. Ó, és már látom a következő pihenőhelyet, ahol meg fogunk állni pillanatokon belül. Ami egyébként nekem ismerős, hiszen több videóban is láttam. Így van ez a napvitorlás pihenőhely, úgyhogy akkor itt egy pillanatra meg is állunk szusszanni egyet. Tényleg csak egy pillanatra álltunk meg az előző pihenőnél, mert hogy németek jöttek, vagyis hát osztrákok, és nem akartunk ott időzni, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy inkább folytatjuk tovább az utat, hiszen van még előttünk jó néhány kilométer. És úgy látom, hogy társaságunk van, jó néhány ló és egyéb házi állat. Egyébként a B10-et amoda jelöli. Hova? Tovább, de én ott azt láttam, hogy ott csak valami ház van. Igen, vagy itt mutassál nyílt, hogy erre. Mutatta a járvány. Úgyhogy remélem, hogy jól jövünk. Ja igen, akkor ott ezt a magánrészt azt kikerüli az út, úgy látszik. B10. Nagyszerű, igen, azt mondom, hogy ezt a magánrészt azt kikerüli az út. És egy újabb kerékpáros pihenő. De ugye azt mondtuk, hogy nem állunk meg. Úgyhogy haladunk tovább, és akkor azt a magánportát, azt a tanyát kerüli ki az út. Halló! Egy kedves házaspár. Nem mindenki köszön egyébként az osztrákok közül. Van, aki igen, van, aki nem. Hát ez szerintem nálunk ugyanígy működik. De ugye Katinak a műszaki hibája, hogy amikor kicsit lipeget neki a kitámasztó, félt, hogy esetleg el fogja hagyni útközben, akkor azért az osztrák segítség, az osztrák vendégszeretet megmutatta magát, hiszen nem volt nálunk megfelelő méretű szerszám, viszont az egyik osztrák srác odajött és segített, meghúzta neki, úgyhogy most már minden rendben van. Azon gondolkozok, amit az előbb szövegeltem, hogy mennyire volt félreértető. Mesélem itt közben, hogy az osztrák srác meghúzta a Katinak a kitámasztóját, de ezt nem mondtam bele, hogy a kitámasztót. Hát ha arra gondolok, hogy Katit húzta meg. Azért mondom, lehet, hogy kicsit félreértető volt, de hát mindegy, most már ez van. De igen, Kati azt mondja, hogy mondjam normálisan, hogy mi van.
És egy újabb csapatbiciklis előttünk, ami nekünk már teljesen megszokottá vált a mai nap folyamán, és gyakorlatilag ugyanaz lesz holnap is. Elég fura oldalú, hát szerintem lakótelepi házak, valami olyasmi. Itt tőlem balra. Majdnem úgy néz ki, mint egy nagyobb utasszállító hajó. És amit az előbb láttam, egy templomtornyot, abból most már 2 is van. Távolabbról csak az egyiket lehetett látni, azt hiszem, hogy a fehér tetejűt. De itt most már teljesen nyilvánvalóan látszik, hogy 2 templom is van. Itt pedig valami madár megfigyelő állomás van. Meg akartok állni? Nem, menjünk. Nem? Minden meg van szépen. Hát jó van, csak kérdeztem. Jó. Kaci azt mondja, hogy ne álljunk meg minden méteren, de egyébként igaza van, mert tényleg azt csináljuk. Úgyhogy akkor most kicsit tekerünk még tovább. Aztán, hogyha lesz valami látnivaló, akkor majd megállunk természetesen. És akkor mutatom a jobb oldalt is. Jelen pillanatban most ez az érdekesebb. Kicsit olyan Hortobágyi feelingem van, megmondom őszintén. És akkor ezennel érünk be Rustba. Annál a fagyizónál pedig meg fogunk állni. Isteni finom volt a fagyi, azt már most mondom. Ráadásul magyar volt a hölgy, aki kiszolgált minket, úgyhogy még a nyelvvel sem volt probléma. És akkor érkezünk be Rust főterére. Itt meg valami rendezvény lesz szerintem.
Oké. Nézem itt a GPS közben, hogy egy utcával arrébb jöttünk le, de nem baj. Úgyhogy akkor most fordulunk jobbra. Meg is van a kerékpárút, látom a jelzést az aszfalton. Ups. Egyrészt látom a B10-es táblát, másrészt rengeteg biciklis van, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy jó felé megyünk. Meg hát a GPS szerint is jó irányba haladunk, úgyhogy nagy probléma nem lehet. És milyen jó, hogy lefordultak előttem, meg legalább akkor tudom, hogy hol kell lefordulni, nem kell nagyon nézni a GPS-t meg a táblákat. Megyünk az autó után. Közben mutatom a jobb oldalt is.
Egyébként az otthoni elmúlt heti esőzések után, ami egyébként erre a vidékre is ugyanolyan jellemző volt, hogy hallottuk, szinte egész héten esett. Hál' Istennek ma napos időnk van, és elvileg, hogyha lehet hinni annak, amit hallottunk, meg az időjárás előrejelzésnek, akkor holnap is hasonló napunk lesz. Rengetegen vannak. És hát úgy gondolom, hogy a tájra sem lehet panasz. A Ruszt környékére jellemző szőlősorok, hiszen itt a szőlő termesztés, illetve a bortermelés a jellemző nem csak Rusztra, hanem itt a környékbeli településekre is. De hát különösebben, ahogy elnézem, nem is kell mondanom, hiszen önmagáért beszél a látvány. Rengeteg szőlő van mindenhol, mind a két oldalon. Na most majdnem mondtam valamit, hogy de sok micsoda. Ezt inkább csak anyujék értenék, tudják, hogy mire gondolok, 100%-ig biztos vagyok benne. Gyerekkoromban a pipacs helyett egy hasonló szót mondtam, de most nem fogom kimondani. Szóval a mondat úgy kezdődik, hogy de sok. ... A folytatást aki tudja, vagy akinek kell, azt tudja. Hello. És hát, hogy azt a neten utána olvastam, meg egyes videókban láttam is, azért itt Ruszt környékén, a szőlők között néha-néha egy-két kisebb traktorral lehet találkozni, hiszen a szőlős gazdák kijárnak a földekre. Mondjuk nagy problémát nem okoz, mert igazán elférünk egymás mellett, úgyhogy ezzel semmi gond nincs. És egy újabb templom a láthatáron, mondjuk most pont nem látszik, hát talán most. De hát a következő településig, Oggauig még egy kicsit menni kell. És egyébként a lábaimmal érzem, hogy kezd emelkedni az út, pedig esküszöm nem úgy tűnik, de a lábaim azok nem csalnak. És egy egész gyereksereg előttünk. Szerintem ott, ahol ők állnak, ott megállunk majd mi is. Van egy olyan érzésem, hogy Kati pihenni szeretne. Neki kicsit az emelkedők nehezebben mennek. Nekem annyiból van szerencsém hozzájuk képest, hogy nekem +2 fogaskerekem van.
a bringámon, úgyhogy ennyivel könnyebb. Gondolom meg akarsz állni pihenni? A lábommal én is éreztem egy kicsit, hogy emelkedik. Egyébként annyira nem venni észre így az úton. És most vesztük észre, hogy mi van itt. Hát ha már itt vagyunk, akkor ide eltekerünk. Ez a 2-3 tekerés már belefér. Egy kisebb kápolna. Na és akkor miután bevártuk Katit, meg aksit cseréltem a kamerába, gyerünk tovább. Főleg, hogyha el is tudnék indulni. Mondjuk egy sebességváltással esetleg jobban fog menni. Itt meg majd valamilyen építkezés lesz, illetve már nem lesz, hanem van. Bár nyilván nem szombaton dolgoznak. Mert valamilyen lakóépület lesz, ha jól látom. Lehet, hogy valamilyen lakóparkot építenek az előttem levő házak alapján. Közben mutatom a másik oldalt is. Az aszfalt pedig egészen friss lehet, mert még érzem a szagát. Úgyhogy ezt valamikor mostanában csinálhatták. Előttem valamilyen kemping. Büró, ha jól látom. Valami ilyesmi lesz. No de mi oda most nem megyünk be. Van egy pár autó. Marias Marina. Egész jól néz ki. Na majd mindjárt közelebb megyünk, és akkor megnézzük még jobban. Na és akkor a hajó megcsodálása után visszatérünk a megfelelő útra. És akkor egy kicsit közelebbről a kemping, amit az előbb említettem. És ezek szerint akkor jól olvastam a feliratot távolról is. Ez a Camping Bureau.
És akkor Oggau elhagyjuk. Ott meg valami focipálya lehet, mert csak a 2 darab kapuból ítélve. Gondolom, hogy a kempingnek a része lehet. És egész ütős a táj, azt kell, hogy mondjam. Valamilyen kápolna ott a domboldalon, talán látszik, de úgy egyébként a többi sem rossz. Egyébként Kati pont most panaszkodott, hogy neki már egy kicsit kezd előjönni az izomláz, ő már kezd érezni. Nálam még abszolút semmi. Úgyhogy én felőlem még nyugodtan mehetünk tovább. Meg hát kénytelenek is leszünk, hiszen a szállás az még egy kicsit odébb lesz. Úgy látom, nem mindenki kerékpáron közlekedik. Van, aki a saját lábait vette igénybe. Végül is az idő tökéletes hozzá, úgyhogy már csak kitartás kell. Az meg úgy látom, hogy megvan. Kérdés, hogy hanyadik kilométernél tart az illető. És akkor fordulok egy kicsit jobb oldalra is. Hát most már egy ilyen 180 fokos félkörű panoráma, ami előttem van. És azt kell, hogy mondjam, hogy mintha csak a Mátrával lennék otthon. Mondjuk ott templom nincs a hegyek között, legalábbis nem ennyire láthatóan, de hát attól függetlenül nem rossz a táj. Se ott, se itt. Itt pedig a Fesztiválrád vége és a B10 együtt megy. Innen pedig egész jól látni azt az építkezést, ahol pár perccel ezelőtt eljöttünk. Azóta már ennyit jöttünk. Halló! Halló! Na, akkor
Megnézzük, mi van ennél a pihenőnél. Már úgy látunk, a ték nagyon lemaradtak. És akkor fordulunk. Na, majd ott a táblánál megállok. Na, akkor folytassuk is tovább. Helyzetjelentésképpen mondok egy időt. 1:30 van. Hát 3 órára nem fogunk odaérni a szállásra, az biztos, főleg így, hogy minden méteren megállunk. De hát egyszer vagyunk itt, úgyhogy nagyon sajnálom. Nyilván azért jöttünk, hogy a bringázáson kívül azért gyönyörködjünk a tájban, meg a látványban, úgyhogy ha már itt vagyunk, akkor ezt nem fogjuk kihagyni. Maria meg remélem megérti. Bár egyébként bemenni be tudunk, mert azt írta, hogy a kulcsok a bejárati ajtónál egy dobozban lesznek, meg van hozzá egy nyitókód, szóval nem probléma, hogyha más időpontban érkezünk. Nyilván azért előre a tempót nem lehet kiszámítani, meg hát azért az ember csak megáll egy-két helyen, ahol van miért megállni. És hát az a baj, hogy elég sűrű van ilyen. Illetve nem baj, csak bizonyos szempontból. Inkább úgy mondanám, hogy a haladást nem segíti elő túlságosan. És ezt szeretem, amikor vannak előttem bringások, mert tudom, hogy merre kell menni. Bár a GPS is jelzi, de azért így viszonylag sokkal könnyebb tájékozódni. Úgyhogy hamarosan majd balra fog kanyarodni az út. Úgyis van B10 balra, és már is irányba álltunk. Nem tudom, mennyire látni a kápolnát a dombtetőn, a kijelző, illetve nektek otthon a képernyőn keresztül. Hát most azért, ha nem haragszatok, nem fogok megállni rá, zoomolni, rá közelíteni. Itt pedig úgy látom, hogy majd rá fogunk térni valamilyen autóútra. Hát gondolom, hogy nem főút, mert olyan nagy forgalmat nem látok rajta. Vagy pedig nagyon jó, el fogunk menni az út mellett. Ó, és egy tök jó híd. Az ilyenek tetszenek. Sziasztok! Hát egyenesen.
egy újabb hídhoz érkezünk. Jaj! Ho-ho-ho! Jó kis Porsche volt, gondolom láttátok. És hát ahhoz képest, hogy Ausztriában vagyunk, eddig nem is láttam még egy darabot sem. Hó, micsoda sas van ott, most nézem. Remélem látja a kamera. Hello. Mertem remélni, hogy nem most jön erre egy vonat, de úgy látom, hogy nem. De igen. Hát ezen még épp csak átértünk. Jaj! Ez sikló volt előttem, majdnem, hogy rámentem. Miért állsz meg? Csak filmezlek, hogy rajta legyen.
Hát most nem állunk meg pihenni, mert szeretnénk egy kicsit haladni. Hogy a szállásra azért viszonylag időben, bár biztos, hogy nem fogunk odaérni, de azért mégis valamennyire időben érkezzünk. Most már egy picit talán nekem is kezdenek bedurranni a lábaim. Ezek szerint egy kicsivel jobban bírtam, mint Katiék. De ezt most nem az ő rovásukra akarom mondani. Egyszerűen csak kijelentettem, hogy én most kezdek. Hát azt nem mondom, hogy fáradni, mert fáradtnak nem érzem magam, csak a lábaimba érzek egy kis izomlázat kezdődni, de még azt sem mondanám nagyon, hogy van. Csak egy picikét. Ettől függetlenül teljesen jól érzem magam, úgyhogy egész nyugodtan folytathatjuk a túrát. Megálltam egy pillanatra, hogy készítsek néhány közeli felvételt a templomról és a környékéről, úgyhogy akkor most haladjunk is tovább. Már a harmadik vagy negyedik autó jön el erre, nem tudom, hogy mi az az autós forgalom. Ja, gibt's Hollersaft. Hát ha ingyen van, akkor miért ne? Hallo. Hallo. Und ihr seid richtig Tonneskirchen, oder was? Ja, ja. Du, ich Kostet ja nichts, das kostet was nichts. geht für so eine Kirche? Ja, das ist Dankeschön. Na és akkor egy újabb aksi csere után beértünk Purbakba, azaz Feketevárosba. És akkor egyenesen
tovább, ha jól látom. Így van, itt van a nyíl is az aszfalton, de a GPS is azt jelzi, hogy előre. Úgyhogy akkor nyomás előre. Épp mondtam Katéknak, hogy most már azért az én lábamban is érzem az izomláz kezdődést. Bár szerintem ezt már én az előbb is említettem nektek. Hát azóta egy picit jobban. Még most sem vészes, de azért most már ez a határ, amit feszeget. Ez a kellemetlen és a még elviselhető kettő között van valahol. Meg már egy kicsit egyébként a nyerget is érzem a fenekem alatt. Mármint nem a nyerget, mert azt eddig is éreztem, hanem azt, hogy kezd kényelmetlen lenni. De hát ennyi kilométer után abszolút nem csodálom. Hoho, és mit látnak szemeim? Otthon apuék már tudják, hogy mire gondolok. És még a színe is jó. És akkor erre. Egész pofás kis épület. Hát a GPS erre hozza.
micsoda szoborpark van itt jobb oldalt, és akkor elvileg fordulunk. Igen, és már jönnek is szemből, tehát biztos, hogy jó felé megyünk. Hát ki van táblázva, de ha a GPS nem lenne, akkor azt hiszem, hogy lehetne lesni a táblákat, hogy mi merre van. Tuti eltévednénk. Tartottunk egy röpke szünetet. Ha már magammal hoztam az izomlazító krémet, akkor most úgy döntöttem, hogy bekerem a lábam. Hát ha használ. Egyelőre még nem érzem, de hát ennyi idő alatt nem igen jött meg a hatása, úgyhogy majd picit talán később. És hogyha valaki a kilométer adatra kíváncsi, akkor az előbb néztem, ott ahol megálltunk. A 36. kilométerünket tapossuk éppen. Egyébként ilyen padokból és egyéb kerékpáros pihenőkből bőven van itt a bicikliút mellett, úgyhogy bárki bárhol elfárad, nyugodtan meg tud állni, mert tényleg rengeteg pihenőhely van. És hát látjátok, nem mondtam hülyeséget, ismét egy kerékpáros pihenőhely. Hát én tudtam, hogy lesznek egy páron, de hogy ennyien.
Egyébként, mintha kezdene használni a krém, úgy érzem. Kicsit, mintha jobb lenne az a lábam. Csak már lassan beszélni nem tudok. Nem tudom, miért nem jön. Nekem meg most jutott eszembe, hogy azt tudod, hogy a bringáink hazai terepen taposnak. Gyakorlatilag én hazahoztam a bringát. Ja, igen. Ja, hogy ezek itt innen származnak? Ausztria, igen. Osztrák gyártmány a KTM. No Kati, ha nem fogod tudni teljesíteni a távot, oda fogunk abba a karig vagy közébe, gömbbe bele ültetni, aztán ott fogsz lógni. Nem tudom. Viszont ez a bringás pihenőhelyez ismerős nekem a videókból. Cserélhettek bringát, ha gondoljátok. Van választék, az a kis bicikről felül szerintem Kati neked tökéletes lesz. Van választék. Jó pofa volt ez az installáció ott a kereszteződésnél. Lehetett volna bringát választani. De egyébként az a templom sem rossz. Persze csak azoknak, akik az ilyen jellegű, vagy akiknek az ilyen jellegű épületek szoktak tetszeni. Ettől függetlenül megmutatom. És akkor, hogy mutassam a másik oldalt is.
És megint lehet látni a vizet. Éppen ideje volt már. Jó. Ebbe akartam kapálni. Hát igen, mondjuk a köveket ki kéne belőle szedni. Minden. És már mutatom is a táblát, Winden am See. Továbbra is csak ismételni tudom magam, rengeteg a kerékpáros. Látom, meleged van, nem csodálom. Jó idő van.
Ez elektromos, csak szólok. Hívják most már 30. Hát van, azok is így néznek ki amúgy. Nem akartok inni? Akkor mindegy, ha ez is fizetett. Most nem ivóvíznek, meg minek csináltak volna ilyen kiépítést? Jó ez. Már mindjárt jobb, mint ami bennem volt.
Úgy látom, mások is fáradnak. És végre egy kis lejtő. Ez most nagyon-nagyon jól esik. Kati, megint lemaradt? Három 28 van, mondom, sokat nem is fogunk késni. Még a végén büszke leszek magunkra. Hello! Bocsi! Hát ott bent a fák között volt egy kápolna, de hogyha nem haragszotok, akkor azt most nem mutattam meg, mert voltak ott és nem akartam zavarni. Meg hogy őszinte legyek, egy kicsit szeretnénk haladni, bár most már gyakorlatilag a mai napra vonatkozóan a célegyenesbe értünk, de azért nem nagyon akarunk már megállni, ha nem muszáj. Bár az út nem ott visz, de
Ezt már megnézem magamnak. Hát sziasztok! Közelebb jöttök egy kicsit? Gyere, úgy van, ügyes vagy. Hello, hello, ide is jössz? Na gyere, akkor megsimogatlak. Szia. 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 Jó van. Jó van. Te is ide jössz? Na, gyere. Egy simogatás neked is. Te nem? Annyira nem akarod? A haverod barátságosabb. Nem? Na, legalább egy picit. Jó. Te nem? Jó van akkor. Ha nem, nem. Na jó van, mennem kell, úgyhogy sziasztok! Bocs, de hogy megláttam, hogy ott vannak az út mellett, mondom, hogy muszáj lesz megállnom. És oda jött mind a kettő, meg az egyiket meg is lehetett simogatni. Azt hittem, hogy átjön. Nem. Beértünk.
Ezt én már nem vállalom be. Hát szerinted? Ezt mondtam, hogy ez rohadt hosszú lesz, meg fölfele végig. És tudod, hova kell mennünk? Hát szerinted mit csináltam? Jó, akkor gyere. Köszi. Gyalog. Igen, hát az a baj, nekem majd Szombon megint kezdi. Hát, teljesen a like-től teljesen fel, most már le lesz. Hát láttad a fotókon, hogy ez végig, azt mondtam, hogy még a végére nekünk egy ilyen mászás, hát mondom, rohadtul nem hiányzott. Hát, akkor én nem mászok. Ugye az ön valami. Hát, Kati, próbálj felállni a nyerekbe és állva tekerni. Nekem ez így most nagyon jó. Nincs az a pénz. Biztos, hogy nem. Nekem most így nagyon jó Szombomnak, hogy állok. Mi van, eddig én voltam elfáradva, most meg ti? A basszus, hogy vér. Hát a végig tényleg. Hát én mondtam, mutattam a képeket, és mikor néztem, mondom, úristen. Az biztos. Én innen látom az Eurospár táblát. Hát mi nem ott vagyunk akkor.
Hát hol? Csak azt mondtad még, hogy mondtam, messzebb van a izé Mi? szállás. Bebasztam még Tomrikének. Mindjárt küld egy SMS-t Mari, hogy bocsi, elköltöztem. Ha lehet. Fújásképpen tekintsetek hátra. Igen. Nem az útra gondoltam, kicsit hátrébb. Jó, már látom a házat, jó. Hol? Melyik? Hát itt a legelső. Ez a... Igen. Na jó. Csellampa. Tudom. Megválok benneteket. Köszi. Menjél. Itt van, itt van. Jó van, egyelőre csak ide támasztom a bringát, aztán majd lesz valami. Megállsz, jó van. Jó. Látsz te itt dobozt? Ja, hogy ebben? Értem. Azt mondja, hogy... Oh, yes! Vigasztó meg mindjárt megszól. Voilà. Tessék parancsolni, hölgyem. Igen. Erre bezárom, mert izé van húzatban. Azt mondja, hogy
Hát 1 órát késtünk, 4 óra 2. Majd belefér. Na és akkor közben mondom, hogy 1 órás késéssel ugyan, de 3 óra helyett 4 órakor megérkeztünk. Mutatom a házat. Ide pakoltuk le egyelőre a bringákat, de ezt majd meg van beszélve Mariával, hogy később estére be fogjuk tolni a házba. Nem is voltam még hátul. Aha, lehet, hogy itt valami másik magánporta van, amely kiderül. Szóval akkor menjünk be. Hát most a kapu melletti dobozról a kódokat eltakarom, mert hogy itt voltak benne a kulcsok. És ugye ezt lenyitva mentünk be, vagy kaptuk meg a kulcsokat. És ha valakit érdekelne a szállás, akkor mindjárt kiírom a képernyőre az elérhetőséget. Körbe mutogatom, ugye itt van az előtér. Ide fogjuk majd betolni a bicikliket. Van egy privát rész. És akkor menjünk fel az emeletre, mert ott vannak a szobák. Van bőven, úgyhogy lehet válogatni. Hát nem is tudom. Rögtön itt van az első. Ez lesz majd a Katéké. Úgy látom, Pisti már kint van. Hello, hello. És akkor hát itt egy ilyen kapcsolok villanyt. Jó. Ide lecuccoltunk, azt hittem elmentél zuhanyozni, de akkor megmutatom gyorsan a WC-t. Igen, nem engedtelek, hogy hagyj mutogasson már meg gyorsan. A WC. Zuhanyzó. Jó. Na, akár már mehetsz is. És akkor gyerünk ide a konyha, van minden. Kávé, tea, kapszulás kávé, tejszín, minden van. Mikro. Hát az alapdolgok persze, hát nyilván. És akkor mutatom. Meg sem néztük még egyébként, hogy mik vannak a szekrénybe. Jaj. Úgy látom, poharakkor el leszünk engedve. Mosogatógép. Jó, az nem. Tányérok. Jó, nagyon nem mutogatom. Ennyi. És akkor merre nem voltunk még? Mutattam. Hát én megválasztottam, hogy vagy ez az egyik szoba. Jó, a blöki a sarokba. Én mutatom, hogy ott jöttünk fel. Ez egy ilyen kis tárolóhelység. Jó. És akkor
úgy döntöttem, hogy ez lesz az én szobám. Még macik is vannak. Ja. Egész jó az a kép a falon. Úgyhogy és akkor elvileg ki is tudunk menni, így van. És akkor ez a látvány fogad. Jó. Úgyhogy egy gyorsban ennyi volt a szállás bemutató. Most kicsit pihenünk, mert már nagyon ránk fér, és akkor majd valamikor folytatjuk és találkozunk.